A Mama Mag egy lassan egy évtizede formálódó projekt, ami a MOME-nak a kampuszon kívüli aktivitására koncentrál, illetve kifejezetten a Balaton környékén keresi azt a lehetőségét, hogy közösséget építsen a MOME hallgatói és oktatói számára. Ebben a néhány évben, ami mögöttünk áll, rengeteg olyan kurzust sikerült már szerveznünk, ahol bizonyossá vált, hogy sokkal aktívabban és egymásra sokkal inkább odafigyelve tudunk dolgozni, alkotni, gondolkodni és kapcsolatokat teremteni. Ennek az eredménye az, hogy az elmúlt 8 év munkáiból sikerült egy olyan izgalmas válogatást is összeállítanunk, ami egy kiállítás formájában most megjelent Veszprémben. Az itt látható munkák olyan hallgatói munkák, amik különböző kérdésekre keresték a választ, tehát nem kifejezetten csak egyéni felvetések és ötletek lenyomatai, hanem egy párbeszéd, vagy minden egyes alkotás több párbeszédnek az eredménye, ami azért izgalmas, mert ezek a párbeszédek egy közösséget alakítanak folyamatosan, és ebben a közösségben hiszek, hogy ez megerősödik, és ebben nagyon-nagyon jelentős szerepet játszhat a MOME. Balaton Detox kiállítás Veszprémben a Művészetek Házában valósult meg. Egy ilyen zsinórfüggöny installációt, egy ilyen fűszálnak a meghosszabbításának, ilyen interaktív vetítése került itt a kiállításon is bemutatásra. Itt ezen a Balaton ökológiáját, ilyen apró mikrovilágot mutat be, és hogyha bele lehet sétálni ebbe a függönybe, és minél többen vagyunk benne, annál kevesebb ebből a élővilágnak a megjelenése, és erre reflektál, hogy ugyanúgy, mint hogy az ember akkor oda kerül a természetbe, akkor így kipusztítjuk, hogy egyre jobban, tehát a vizsgálat tárgyai megszűnik, miközben ott vagyunk. Egy társasjáték került még bemutatásra a kiállításon, ez egy ilyen kooperatív társasjátékon alapul, és ott Balatonnak az ökológiai fenntartására, tehát nem is az van, hogy ilyen kinevet a végén kinyerhet, hanem egy ilyen folyamatos együttműködésre serkenti vagy sarkalja a résztvevőket, és ennek az ilyen prototípusa került a kiállításon így bemutatásra. És nagyon sok videóinstalláció korábbi projektekből, illetve szintén a Velencsés Faustosznak ilyen kis malmai, amit még a kurzus héten készítettek a hallgatók, ebből gyönyörű szép fotók, meg maguk az installációk kerültek bemutatásra. Hogyha azt látjuk, hogy másfél éve a Európai Kulturális Főváros Program egyik legkiemeltebb programjához, a Balatóniumhoz kapcsolódóan ez az intenzív jelenlétünk a régióban láthatóbbá válik, talán az is egy izgalmas helyzetet teremt, hogy a MOME megítélése, láthatósága és a itt élő emberek fejében és emlékeiben formálódó kép arról, hogy mi kik is vagyunk valójában, az kitisztulhatott. A célunk pedig az, hogy hosszabb távon a régiós jelenlétben mindaz a tudás, energia, kreativitás kézzelfoghatóvá váljon, és azoknak a közösségeknek a hasznára is válhassunk. Ami azt gondolom, hogy egy egyetemi létben kifejezetten fontos, hogy értelmezhető legyen mindaz, amivel mi egy egyetemi összefüggésben foglalkozunk. A hallgatói munkák szerintem nagyon jól bemutatják, hogy igazából mennyire inspiráló ez a balatoni téma, és mennyire jó innen a egyetemről kicsit kiszakadni, részt venni ezeken a kurzuseteken, és inspirálódni, és közösen dolgozni.